Tisztelt vendégsereg! Isten szent nevében induljunk el majd mind csendben, békességben. Kísérjük el a vőlegényünket, hogy keresse fel a párját, az ő hőnszeretet, kedves mennyasszonyát. Szerezzünk ma neki örömet, boldogságot, és szakítsunk még a másik mellére is legalább olyan gyönyörű szálvirágot. De mielőtt elindulnánk erre az útra, engedjék meg, hogy vőlegény urunk mondjon néhány szót a kedves szülőkhöz és a hozzátartozókhoz. Búcsúra megkérem a vőlegény uramat, és aki akar, a belső szobába bemegyen, és ott minden szépen elmond, utána pedig folytatjuk majd a közös utunkat. Köszönöm szépen, és akkor kedves barátom, hol kezdek? A kedves vőlegény uramat, hogy búcsúra, kedves szülőkhöz, nagymamákhoz, többi rokonsághoz, tegye meg. Nu pot să mă despărțesc, nimică să nu vă grăiesc. Iată ziua a sosit și chip lipa a de despărțit. Brațul vostru părintesc, de care m-am despărțesc. Nu pot să vă mulțumesc nici de mor, nici de trăiere. Scumpia mea mamă și tată, nu voi uita niciodată. Palatul vostru, grija voastră și casa mea părintească. Dumnezeu să vă răsplătească. A voastră a fost rugat, Doamne, mult ați alergat până ce m-ați alergat. Și după ce am crescut mare, m-am despărțit fiecare. O scumpă soruța mea, dulce, ți-o-i zboare, ce ți-o-i zice? Și cu lacrimi pe obraz, te sărut și acum te las. Nu plec, părinții mei, pe vecie, ce plecăm la cununie. Și cu floarea cea aleasă, dintre flori, cea mai frumoasă. Vom pune acest legământ că să aducem o floare cea mai mândră de sub soare, ca să duc la cununie să ne legăm pe vecie. Să trăim în fericire, să ne începem la un drum, Doamne ajută în ceas bun. Amin. În numele Tatălui și a Fiul și a Sfântului Duh. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău. Vine împărăția Ta, fie în voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră ce-ai toate zilele, dă-i nouă astăzi, iartă nouă păcatele noastre, precum iertăm păcătoșilor noștri, nu ne duce prin noi în ispită și ne mântuiește de cel rău. A Ta este puterea, mărirea, mulțumirea și închinăciunea a Tatălui, Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Doamne, ajută-ne în ceas bun la Tău. Pe noroc.
Nincs ide. Nem baj. Nem baj, nem baj. Majd az úton megtudom. Hogy vannak? Nem szülő, itt a néni? Nem tudtam, hogy hogy de. Nem lényeg. Messziről jöttünk, és az utunk szerelmes volt. A kedves vőlegény szeretne megtalálni egy kislányt, akit az életébe imádott, és most már magáévá fogadna. De azt mondta, az utcajtóban nem kérhetem ki, mert itt nincsen senki megbízva, csak arra, hogy egyen, igyon és itasson. Tehát a násznagyhoz és a kedves anyukához szeretném menni, a kedves kislányért. Szabad le ezt megcsinálni. Aztán fogok, hogy mit keresni? Most mondom. Hát most mondom. A nevét. Lehet, hogy rossz házat. Na mondjon. Hát szerintem akkor, hogy hihet, Tihamér Gabi. Tihamér Gabi. Na, név Fimer. Házszámot kérjük. A Ruzsáékkal szerették beszélni. Csak hogy ez az utca. Ruzsa végül. Arra is mind ruzsa. Én meg egész úton rózsát szedtem, és összekevertem. Éppen ezért most nem tudom, hogy ruzsa vagy rózsa az egész csapat. Csak ezek a ruzsák általában olyan rózsásfélék. Na, de nem mindig. Nem mindig.
Át van ki várva az egész ellenség. Ki kell fogni? Eltévedtünk. Gyerekek, lehet tényleg visszakifordulni. Vegyük úgy, hogy ez lesz a belépőjegy? Belépő. Vagy fogadják, vagy. Belépőnek el kell fogadni. Ja, azt nem akarunk. Isten meg. Mi mást akarunk? Egy gyönyörű, szép kislány. Na akkor áldja meg a szakszervezet. Feláldozom magamat, értetek? Meg a vőlegényért. Ez már hős, el már van. De állj meg, neki add oda. Én nem hiszem. Tudom. Ugye? Ugye? A kettő közül egy. Kérdez a nász majd meg szülőben van. Ben. Akkor odáig elmegy. Jó, szép lassan. Akkor átléphetjük a küszöbötöket? Most már igen. Na, örülök neki, köszönjük. Gyere, na, azért most egy csapjunk. Haladjunk valami. Békessége háznak! Jó napot kívánok! Ime itt egy názsereg, követeként állok. Bátorkodom a házurát megkérni. Engedjen engemet a nász nagyuromhoz szólni. Szabad. Akkor jó napot kívánok nász nagy uraméknak. Ime végére jutottam már a nagy utamnak. Épp ezért szeretném kikérni e háznak leányát, hogy együtt figyelhessük majd az ifjú pár boldogságát. A kedves szülőkhöz az a kérésem, engedjék el kedves lányukat csendben, békességben. Hisz a mi vőlegényünk ígéretet tett arra, hogy élete végéig ezt a szép, gyönyörű lányt szeretni fogja. Szerezzünk ma nekik örömet, boldogságot az itt és majd a kultúrban megjelenő kedves vendégeknek nagyon, de nagyon jó mulatságot. Még egyszer megkérem a tisztelt házigazdát s nász nagyuramat, adják ki a kedves vőlegénynek az itt megjelent kedves mennyasszonyukat, ha kiadják, ha nem, akkor várakozunk sokáig, mert azt mondják, lehetséges, hogy két vagy három példány is lesz belőlük. Kérdezem, szabad-e? Na, nász nagy úr, és ha szabad, akkor most már a virágcsokrot megkérem, hogy átveszed. Nyomaszt átveszed. Megkeresed a mennyasszonyt, és ide behozod, természetes dolog. Hát ha nem adják ki, akkor keresnem. Úgy. Mert vártam, hogy hát ha lesz, hogy két-három most már, akit adnak ki. Tincsen, most fekete látja. Megvan. Meg lett. Hát nem találtam sehol, azt mondta, hogy keresselek, mert én megkerestelek, és hát megtaláltam. Felvetem mit? Akkor menjünk ki fel, akkor már megtaláltalak. Zéfi, hát sikerkorrázta, megtaláltam a nagy erdőbe. Ez gyönyörű. Erdő mélyén volt, mondtam. Örülök neki. A barlang szájára. Tisztelt nász nagy uram és kedves házigazda, a másik részről, a fiú részéről kérdezem, ezt a mennyasszonyt várták? Elfogadják? Nagyon szépen köszönjük. Akkor hadd köszönjem meg a vőlegény nevébe a kedves szülőknek, anyukának, apukának, hogy ezt a gyönyörű lányt felnevelték ennek az ifjú vőlegénynek. Ő nevébe is hadd köszönöm meg minden jóságukat, minden odaadásukat. És kívánom azt, hogy mindketten, nem csak önök most már, hanem a másik szülő is az ifjú párba lejjék meg az örömüket, a boldogságukat, és ti pedig adjátok vissza mindazt a jót, amit kaptatok a szüleiktől. Nagyon szépen köszönöm, és ezek után csak annyit kérek, hogy mindenki érezze jól magát, ismerkedjünk össze, hogy tudjuk folytatni majd a közös utunkat. Körülbelül egy fél óra múlva majd búcsúzkodunk, addig nem kell sírni. Addig enni kell és inni kell. Köszönöm szépen, és mindenkinek további jó szórakozást és jó étvágyat kívánok. Adjai is sokáig a boldogságot. De még nem búcsúzunk, majd ezt már fogok ajánlani. Neked is azért.
Tisztelt vendégsereg! Egy kis csendet kérek, hogy a nagy napon pár szót beszéljek. Amint a mennyekben szirmot bont a virág, íme úgy bont rügyet itt, egy manyilló házasság. Itt áll előttem, vőlegény, s kedves párja, előttük az élet kapuja kitárva. De mielőtt elindulnánk e hosszú, hosszú útra, szenteljünk néhány szót az ifjú párra. Hisz a mi menyasszonyunk felkért szeretettel, mondjak el helyette most minden tisztelettel. Zengem hát búcsúját, búcsúzó szavait, hallgassák meg kérem sóhajtásait. Kedves édesapám, először te hozzád térek, s a búcsú beszédem zokogva hozzád intézem. Neked köszönhetem, hogy a földön élek, amiért felneveltél, hálát adok néked. Áldjon meg az Isten, ez a kívánságom, ezzel befejezem most te tőled a búcsúzásom. Légy szíves apunak, egy puszival köszönlek. Kedves édesanyám, midőn te hozzád térek, a szívemben ekkor nagy fájdalmat érzek. Hisz te irányítottad eddig az útamat, s elűzted lelkemről minden bús gondomat. Isten vezérlése, hogy tőled most elváljak, s a választott férjemmel más utakon járjak. De azért csak lányod maradok. Te se fordítsd el tőlem a tekinteted, áldjon meg az Isten minden lépésedet. Még külön megköszöni a kedves anyuka is azt a jóságát a kislányának, amit a nyáron a betegség idején hozzáfűzött és minden jóba rosszba segítette. Hozzájárult ahhoz, hogy meggyógyuljon és idáig jöjjön, hogy együtt örülhessünk az ő nagy ünnepüknek. Ezért külön köszönettel járunk az anyukának és a kislánynak, és most már egy-egy puszival adjatok búcsút egymásnak. Köszönöm. Kedves testvéreim, sógornőm, Isten veletek, hogy eddig szerettetek, köszönöm ti nektek. Hisz együtt voltunk mi bajba és örömbe, ne hagyjuk el egymást, ezután se az életbe, szívemből kívánom, és megkérlek, mindegyiknek egy-egy puszit adjál. Engedjék meg, hogy néhány szóba megköszönjem a kedves mennyasszony nevében a nagyszülőknek mindazt a jóságát, azt az odaadó nevelését, a fáradhatatlan munkáját, mindazt, amit idáig a kedves mennyasszonynak adtak, odaadták azt, ami a legszebb, ami a legjobb. Az életbe, amiből ő megtanulta, hogy mitől szép valami, hogy szeressél, hogy örüljél, és boldogságba éljél. Gondolom, ez, ha ő mindet egy csokorba fogja, felvirágoztassa, az életük nagyon, de nagyon boldog lesz az ifjú párnak. Köszönjük szépen a kedves nagyszülőknek, és neki is köszönöm. Ezek után még a leendő ifjúpár megkért engem arra, hogy mondjak néhány szót most már így, közösen, nevükbe búcsúra. Készséggel vállaltam, hiszen a búcsú nehéz. Ilyenkor a múló ember az emlékekbe visszanéz. Édes kedves szülők, dolgos küzdő apák,
s a gyermeketeket féltő drága édesanyád. Ím rangos munkátok gyümölcse most már beéred, s a két dobogó szív közös útra léped. Köszönjük a munkát, a sok fáradtságot, az anyai nevelést, az apai tanácsot. Sokat dolgoztatok, sokat küzdöttetek, még belőlük ilyen szép, fiatal teremtettetek. Én is megköszönöm az ifjú pár nevében mindkét szülőnek, és kívánom, hogy sok boldogságuk legyen az ifjú párba, és minden kedves vendégnek ezek után hosszú sétát, boldogat kívánok, nagyon jó étvágyat a vacsorához, és nagyon jó mulatságot holnap reggelig, és éljen sokáig az ifjú pár, úgy legyen. Puszijátok meg egymást! Ezek után majd szépen megkérem a vendégsereget, aki még netán nem tette el a bort, mert szégyellős volt, most már hátra lehet menni. Az ifjú pár jönne utánam szépen a felkísérével, a mennyasszony, felkísérével a vőlegény, felkísérével a két násznagy, násznagyasszony, kedves szülők, utána pedig a többi kedves vendég. És majd, amikor leülünk a kultúrházba, akkor megbeszéljük, hogyan is kell mulatni egy jó lakodalomba. Köszönöm, sokáig értek gyermek. Nyomd meg az alját! Megállapítom, hogy Cérleti Vadar vőlegény és Cérleti Vadarné Ruzsa Stella a Magyar Köztársaság családjogi törvénye szerint házastársa. Kérem, hogy együttet húzzátok fel egymás ujjára. Ezért a gyűrűért, amit az ujjamra húzol, a szívedet adtam neked. Ezért a gyűrűért,
amit az ujjadra húzok, te is ideadod nekem a szívedet, és kéz a kézben együtt marad, a gyűrűben élnek az adott szavak. Tere minden kiskotúba! De te vennorom! De te vennorom! Máme járni nyugornáru! Cipleti más kiskotúba!